Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám korhatárra való tekintet nélkül megtekinthető. A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Aszód, vagy csak a Galgamante New Yorkja, ahogy sokan emlegetik, környék falavaiból és városaiból, mint lefolyó szippantja be a különleges egás nevű állatfajt az ominózus és grandiózus iskola, ilyen például a Galgamante Chicagója Karttal, vagy Las Vegas-a Tura. A faj tehát éjszakáit az akár 10-20 kilométerrel lévő vackában tölti, ezután a hét 5 napján képesek órákat vándorolni, csak hogy délelőtt 7 óra 45 percre elérjék az adott helyszínt. Hogy miért tesznek meg nap mint nap önkéntesen, hol lábbal, hol autóval ilyen mértékű migrációt, az a tudósok számára a mai napig sem tisztázott. A faj egyedei 20-35 fős osztályokba rendeződnek. Az osztályok 1-től 12-ig beosztva, betűk szerint kategorizálva, zárt közösségekben élik mindennapjaikat. Élükön egy választott falka vezérel a hierarchia csúcsán. A falka vezért általában 4 évre választják. A 12D besorolású ismert egyedek száma 30. Vezetőjük Szilágyi Zita Mária, az alfa. 9-ben elvették a természetes élőhelyüket, ezért az aula általuk lefoglalt területein töltik szabadidejüket, szüneteiket, lyukasóráikat. Az alfa megjelenése a tagokban azonnali követési kényszert vált ki. Az alfa egy elzárt terembe vezeti őket, ahol különféle rituálékat végez velük, ide tartozik a feleltetés és a dolgozatírás. Akkor megkezdjük a mai felelést. Jó, mindenki mindent tegyen át, könyvet, füzetet. Dóri, ne telefonozzál! Én nem telefonozom. Elina vagyok, tanár. Na, akkor ki felelt régen? Megnézzük, hogy kinek van legrégebbi mulasztása. Székely Jósója. De már tegnap feleltem. Az rég volt. I am the one. Gyere felelni. De nem készültem. Na jó, hát akkor pedig rögtön. Mindenki legyen erre a papír. B. B vagyok? B, igen, B vagy. Igen, bírok, A, B, ja, Grétike, A. Az osztálytagjai Istenük segítségét, erejét kérik a megpróbáltatások kiállására. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. A populáció 4 tényezője külön csoportot alkot, külön territóriumot birtokolnak. Kültakarójukat köpennyel védik a káros hatások ellen, belsejüket pedig speciális anyaggal, C2H5OH, vonják be a sikeresebb tudás és mozgás kombináció elsajátítása végett. A hímek viselete általában egyszerű, udvarlási időszakban a hajukat kakaséhoz hasonlóra vágatják, hogy felhívják magukra a nőstények figyelmét. Sok hím nem tudja, ha ezt a sörényt felköti, éppen ellentétes hatást vált ki a kiszemeltekből. A hímneműek gyakran fizikai teljesítményükkel próbálják megnyerőbbé tenni megjelenésüket. Gyakran megesik, hogy saját alfájuk megtámadását is megkísérlik a dominancia érdekében,
Kísérletek 100%-ban kudarcot vallanak, mindössze elméleti síkon léteznek. Figyelemre méltó a hímek udvarlási időszakban zengett éneke is. Egyes egyedek kifejezetten sikeresek és járatosak a hódításban, ezen folyamat neve fűzés. Gyerek lányok, 3 bemelegítőkör, felmentettek, Ancsi, Gréti, 4-es pályán séta, napozás, levegőzés, beszélgetés. Nélkül, rajt! Run. A nőstények aktivitása nem minden alkalommal a sport körül koncentrálódik, ez sokszor kreatív módszerekkel mellőzik. Ha tehetik, inkább mással foglalják el magukat. Aki ül, áll, fekszik, plusz 1 kör, vagy újra kezdi mindenki, rajthoz. A 12. D besorolású létezők már sok évet töltöttek el az EGA nevű kolóniában, ezért a fiatalabb, alacsonyabb besorolású egyedektől megkövetelik a tiszteletet és a nagyobb létteret. Ennek ellenére egymással is versengenek, hogy minél magasabb pozíciót töltsenek be a rangsorban. Módszereik drasztikusan eltérhetnek egymástól. A sok lépcső megnehezíti a közlekedést, még a tapasztaltabb egyedek számára is. Nem vagyok fáradt, mégis valahogy elnyom az álom. Nem vagyok álmos, nem vagyok fáradt, mégis valahogy elnyomtok. Nem vagyok álmos, nem vagyok fáradt, mégis valahogy elnyom az álom. Nem vagyok álmos, nem vagyok fáradt, mégis valahogy elnyomtok. Az első és legfontosabb dolog, amit az egásfaj tagjai megtanulnak, hogy bárhol, bármilyen körülmények között tudjanak táplálékot magukhoz venni, még ha ez az illegalitás határait is fenyegeti. Ez a Jóska, ez a Gyurka, ez meg itt a véres urka. Jóska, Gyurka, véres urka, milyen jó a májas urka. Ó, de jó, sütni való, a urka télen nyáron jó. Itt a kenyér, itt a sor, A faj territóriuma területén tilos a károsanyag kibocsátás, és ezt minden egyednek be kell tartania. Az egyedek kedvenc elfoglaltsága a következő videón látható. Tök mag, hoztam, szeretnek? Van 2 csomag. Nekem az egy. Már ennyi van. Nagyon fogy, 600 félősen. Nincs nálunk szívesen. Majd megoldjuk. Holnap, jó? Oké, köszönöm. Köszönöm. Csomag! Mondjátok, sziasztok! 3 ilyetségre lenne szükségünk. Egy emeltőrivel kezdjünk. Az egy Téglás emelti mákás, aszténia. névre. Na várjál, emeltődik.
Bioszkémia, nekem is egy embertöri. És egy nyelvvizsgálat. Neked kell nyelvvizsgálat. Igen. Hát pár hét, 2-3 hét múlva voltatok. Egy héttel bezárólag. Egy héttel bezárólag. Az feláras, de... Orosz nyelvvizsgát én is szeretnék. Az feláras, de megoldható minden, ha egy héten belül kell. És árba? Akkor írjátok le a neveteket, a születési hely, idő és az azonosító számot, és akkor minden megoldható. Megérkezett a túlbevásárló. Véget bemutatásra kerül az evolúció. My best friend gave me the best advice. He said each day's a gift and not a given right. Leave no stone unturned, leave your fears behind, and try to take the path less traveled by. That first step you take is the longest ride. If today was your last day, and tomorrow was too late, could you say goodbye to yesterday? Would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. If today was your last day, against the grain should be a way of life. What's worth the prize is always worth the fight. Every second counts, 'cause there's no second try. So live like you've never lived twice. Don't take the free ride in your own life. If today was your last day, and tomorrow was too late, could you say goodbye to yesterday? Would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. And what you call those friends you never see? Reminisce on memories. Would you forget your enemies? And would you find that one degree that us? Swear up and down you gotta love. That's just finally fall in love. If today was your last day, if today was your last day, would you make your mark like mending a broken heart? You know it's never too late to shoot for the stars, regardless of who you are. So do whatever it takes, 'cause you can't rewind a moment in this life. Let nothing stand in your way, 'cause we're at the time. I'm never on your side. If today was your last day, and tomorrow was too late, could you say goodbye to yesterday? Or would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. And what you call those friends you never see? Reminisce on memories. Would you forget your enemies?